Sziasztok! Sok szeretettel köszöntelek titeket, Soltész Kata vagyok, és szeretnék nektek egy pár ötletet mutatni, hogy ugye most itt az ajándékozós időszak, és hogy mi is kerülhet a Mikulás csomagba, vagy a fa alá, egészségesebb verzió, mert hogy nagyon sokan azért már úgy vagyunk a ajándékozással, hogy az illetőnek megvan mindene, és nem tudjuk már, hogy mit vegyünk neki, és egy szlogen nálunk, hogy mit tegyünk a fa alá, ha nem az egészséget. És a Forevernek a termékei közül bármelyiket választjuk igazából, akár a külsőleg használatosakat, akár a belsőleg használatosakat, nem lőhetünk mellé, mert hogy nem a 100. asztalterítő lesz, vagy nem az 50. pizsama lesz a szekrényben, hanem a megajándékozott használni fogja, és hozzájárulunk vele az egészségéhez. Remek ötlet lehet akármelyik gélünket, hogyha ajándékba csomagoljuk valakinek. Akár egyet, akár jó szívvel ajánlom a mini géleket, ami 3 darab van egymáshoz együtt csomagolva, 3 darab argyval. Ha nagyobb értékben gondolkodunk, akkor akár lehet választani a 4-es aloe géles összecsomagolást is, akár a probiotikum. Most a probiotikummal, a géllel nem tudunk mellé lőni, mert azt bármikor bárkinek szüksége van rá, bármikor bárkinek adhatjuk, ajánlhatjuk. A gyerekekre gondolván nagyon szeretik a kids vitamint, nagyon szeretik a C-vitamint, vagy a gummy vitamint, aztán ha a személyhigiénés termékekre gondolunk, akkor nem feltétlenül kell a drogériákban vásárolni azt a kozmetikumot, amelyik esetleg a bőrre vagy a hormonháztartásunkra ártalmas anyagot tartalmaz, hanem ha biztosra szeretnénk menni, a biztonságra szeretnénk játszani, akkor a Forever termékei közül ajándékozhatjuk akár a fogkrémet, akár a deót, vagy akár a folyékony szappant. Egy kisgyerekes családban például a folyékony szappan az a gyermeknek a fürdetésére első osztályú. Van a szilárd szappanunk, választhatunk a scrub, vagy a ránctalanító, maszkpúder, ezek zseniális ötletek, vagy én nagyon szeretem azt a bőrolajat, ami ilyen kis csepegtetős pipettában van, és 1-2 csepp elég hozzá, fantasztikus sütis illata van, és nagyon szépen sejmessé, hidratáltá varázsolja a bőrt. Akár egy zöld krém, akár egy lila krém, egy propoliszosz krém, vagy a cooling lotion, az nagyon nagy szolgálatot tud tenni, és akár rövid időn belül tudunk vele változást megtapasztalni, például a cooling lotionnel, vagy a propoliszosz krémmel, hogy most nagyon sokan tapasztalják azt, hogy száraz a kézfejük, a hideg, ahogy bejön, és a propoliszosz krém meg csodát tud tenni a kézfejnek a száraz repedezett bőrével, vagy a sarokbőrrel. Nálunk ezek szoktak lenni a slágerek, de hogyha esetleg tudsz olyat, hogy az illetőnek van valamire konkrétan szüksége, vagy van valamilyen kihívása az egészségével kapcsolatban, akkor lehet személyre szabottá tenni, akár egy szívérrendszer támogató készítménnyel, akár egy ízületet, mozgásrendszer támogató készítménnyel. Ebben, hogy mit választhatok, ebben tudnak nektek segíteni a szponzorotok, illetve az az ember, aki meghívott titeket a csoportba, forduljatok hozzá bátran, bizalommal, de kommentben is megkérdezhetitek nyugodtan, hogyha van kérdésetek, és segítünk szívesen. Áldott, békés ünnepi készülődést kívánok mindenkinek, és jó egészséget! Sziasztok!